Szia Daki, mit fogunk csinálni? Szia! Egy ajzatkérjelentést fogunk elvégezni. Van eset sokszor, hogy egy nagyon egyenlőtlen ajzattal találkozunk. Jelen esetben is egy felmalt betonfelület van, mivel a szint nem volt jó magasságra betonozva. Ezáltal egy nagyon egyenlőtlen ajzatot kaptunk. Ezt minden esetben úgy készítsük elő, hogy portalanítsuk porszívóval, hogy minél jobban a pórusai kitisztuljanak a betonnak. Azután lealapozzuk, kiszintezzük szintezőműszerrel, lapkákkal, és másodjára is lealapozzuk, úgyhogy két rétegben van alapozva, hogy a netszívása a betonnak megszűnjön, és ezután keveressük az önterülőt és öntsük a lapkák magasságáig. Mivel ilyen egyenlőtlen ajzatra dolgozzuk be az önterülőt, mi jelen esetben a Baumit Nivelo Centro anyagot választottuk. Erről az anyagról tudni kell, hogy 5 mm-től 30 mm-ig dolgozható be egy menetbe. Olyan ajzatbetonokra is, ami felújítás során gyenge betonnak minősül, arra is rádolgozható, meg új betonozott felületekre is. A keménysége C35-ös, hideg és meleg burkolat egyaránt burkolható rá. 4 mm-ig egy nap száradásra van szüksége, viszont ez fölött, ahány milliméterbe öntsük az anyagot, annyi napot kell pluszba várni a száradásra, hogy a nedvesség, páratartalom kiszálljon belőle. Az anyagnak a kötése az 3 óra alatt megtörténik, járható 3 óra múlva, de ez nem összetévesztendő azzal, hogy az anyag megkötött, akkor már is rádolgozhatunk, és erre nagyon figyelni kell, hogy milliméterenként egy nap száradási időre van szükség. Keverjük be, nézzük meg, hogy viselkedik az anyag. A vízmennyiségre figyeljünk mindig, 5,5 liter vízre van szükség a keveréshez, hogy ez ne legyen se több, se kevesebb, így tud egyenletesen terülni, az anyag így lesz egységes. Van egy mérőveder, amire gyárilag meg van jelölve, ez segítség, hogy azonos vízmennyiséget tudjunk mindig adagolni hozzá. Keverjük addig, ameddig homogén, csomómentes lesz a massza, és akkor így kényelmesen fog terülni. Hogy a légbuborékokat kidolgozzuk belőle, tüskehengerrel megjárathassuk. És természetesen ez, amikor vékonyabb, egy picit a réteg, hatékonyabb, hatásosabb.
A vastagabb rétegnél szükség lehet egy alulrécre, és addig öntsük az anyagot, ameddig a szint a lakkár tetejéig nem ér. Ez mikor a teljes szoba felületén kiterült, akkor sikeres a önterülés. Köszönjük. Amikor ilyen vastag rétegbe öntsük az önterülőt, nem árt, hogyha a falak mentén egy polifommal lehet választjuk, egy peremszegélyt rakunk, ez biztosítsa a kül mozgását az önterülőnek, nem tud befeszülni a falak mentén, és így nem ugyan meg, nem válik el. Sokszor megtörténik az, hogy elválik az önterülő, elreped, de ez a feszültségtől adódik, hogyha beszorul a falak közé. Ez vékonyabb rétegre nem indokolt, de amikor ilyen vastagabb öntő mindenképp fontos, hogy a dilapálás, a mozgás megmaradjon. Amikor nagyon nagy helységről van szó, ki szoktuk ragasztani a nyilászárokra, vagy akár a helységet leválasztjuk, hogy az önterülő ne folyjon nagyon el. Itt most kisebb szobákról van szó, az ajtónál van kiragasztva, és ezért indokolt, hogy egy szeges cipővel menni be a önterülőbe, hogy meg tudjuk önteni a megfelelő mennyiséget.
Mivel itt a rétegvastagság kevesebb, mint 20 mm, egy másik anyagot dolgozunk be, nevezetesen a Nivelo Quattro-t. Ez is egy gipszes önterülő ajzat kiegyenlítő anyag. Hasonlóan a Centróhoz, nagyon kell figyeljünk a száradásra. Itt is a 3 mm rétegvastagságig 24 óra száradás elegendő, de ez felett minden egyes milliméternél egy nap plusz szükségeltetik a száradásra. Ha tegyük fel 10 mm-be öntünk, akkor plusz 7 nap, plusz egy hét szükség a száradásra. Ez azért nagyon fontos, mert a pára így tud kitávozni belőle, és nem várjuk el a burkolat. Ennek az erőssége C20-as erősségű. Itt is figyeljünk a víz tisztaságára és a víz mennyiség betartására a bekeverésnél. A száradás, a kötés ideje ugyanúgy 3 óra, járható a felület 3 óra alatt, tehát gyors kötő ajzat kiegyenlítőről beszélünk. 1 mm-től 20 mm-ig önthető, így nagyon kényelmes, nem kell más anyagra váltani. Az alapozás netszívó ajzatokon ugyanúgy a grundalapozóval történik, a nem netszívó felületeken a szupergrundot alkalmazzuk alapozónak. A szintezés során kiderült, hogy különböző helységek különböző szintmagasságon vannak. Itt történetesen 6-8 mm vastagon kell bedolgozni az önterülőt, és azt tudtuk, hogy megválasszuk a megfelelő önterülőt, megfelelő anyagot, ami ehhez alkalmas. Ehhez a helységhez a Nivelo 10-et alkalmazzuk. Ez az anyag 10 mm vastagságban önthető, cementbázisú, nem gipszes, mint az előzőek, de nagyon könnyen bedolgozható. Itt is figyeljünk nagyon a víz keverő mennyiségére. A 3 óra alatt ez is megköt, gyorskötő kiegyenlítőnek számít, járható a felület, és ez burkolható 24 órán belül, erre nem kell sokat várni a száradására. Hideg burkolásra, meleg burkolásra ugye a páratartalmat szoktuk mérni. Az alapozás ugyanúgy a grund alapozóval történik a netszívó területeken, és 2 rétegbe alapozzuk, hogy a netszívása teljesen. Jelenleg a második réteg alapozót kenjük föl rá. A lapkák itt is el vannak helyezve, látszik, hogy ez csak 6 mm. Természetesen az alapozás megelőzi a portalanítás, minden felületen igényesen ki kell porszívózni, a port kell távolítani a pórusaiból, mert akkor lesz jó kontakt, akkor nem válik el a kiegyenlítő réteg.
grund alapozó egy készre kevert alapozó, ezt nem kell hígítani, már gyárilag be van keverve, úgyhogy itt esély nincsen arra, hogy nem megfelelő töménységű a